Javol! Hát a régi Volvo-na nyomjuk. Esik az eső, kevés az FPS-em. Hurrá! Kipróbáltam egy új hangmódot. Szerintem egész jó. A lámpa kapcs. Mehetünk. Nagy csöveket szállítunk. Az FPS problémák miatt rögtön fogunk is aludni egyet, bár akkor szerintem egyből el fogunk késni, de mindegy. Hopp, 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 majdnem. Csapottunk egy balos. Kívülről mondjuk jól néz, sok FPS-en van aránylag, de hát... Na szúnya! Reméljük nem fog esni már az eső. Ja, ide penge! Motor indít. Elveszünk a polkocsit. Már csapatunk is. De meg most kevesebb FPS-em lett, mint mikor esett az eső. Ha beszarsz. A lámpa zöldül. Mondom, lámpa zöldül. Hát ez.
Hát a gyors hajtás. Stop tábla. Csapatunk Csehország felé. Éppen most fejeztem be van egy ilyen kamionos műsor valamilyen csatornán, most direkt nem mondom, hogy melyik csatornán. Alaszkában nyomják a srácok, és a veszélyességük miatt állítólag a sofőrök lenyomnak egy szezont, és több mint egy éves keresetüket keresik meg egy olyan 3-4 hónap alatt dollárba. Ha azért átszámoljátok, akkor azért az nem rossz pénz, de állítólag sokan meghaltak azokon az utakon, ez a Dalton autópálya Alaszkába. És nem kassa felé csapatunk. Jó van, Tamás, záróvonal áthúzta. Volt oktatót, biztos örült volna neki. Igen. Egész jó ez a hangmód. Állítólag ennek a Euro Truck szimulátornak a fejlesztői állítólag csinálnak egy ilyen amerikai verziót is. Na hát arra én nagyon kíváncsi leszek, nekem nagyon tetszenek a csőrös kamionok. Na arra kíváncsi leszek. Nagyon-nagyon. Hogy mi újság lesz azzal. A képek alapján sokkal jobb lesz, mint ez elméletben. De igen, valószínű, hogy haverom datázik. Valószínű, hogy jobban fogják optimalizálni ezt a játékot, mint ezt, mert igen, tényleg ráférne nem kéne egy atomerőmű hozzá. Nem is úgy feltorlódtunk, nem is Németországban vagyunk. Néta. Tök jó. Zsírul tükröződik a hangfog. Mi a franc történt itt, srácok? Emelkedő van? Az R1-es autópályán. Nem tudom, hány tonna lehet ez a 3 darab vascső. Hány? Csak ugye mi is nézzük. 22 tonnával azt megyünk 83-mal fölfele. Az jó. Egész jól mennek ezek a Volvók. Szépen csapatja. Konkrét. Hát a belseje, ennek mondjuk annyira nincs kidolgozva, mint az új Volvónak, de hát ne legyünk tehetetlenek. Ne legyünk tehetetlenek. Mindjárt kiesik a motor. Robotpilóta bekapcsolva. Közben nyikorog a székem, bocs. Arra lennék kíváncsi, még itt a fuvar elején vagyunk, hogy a valóságban egy videó felvételnél hogy lehet eltüntetni a Sony Vegas-szal a szélzajt. Ez engem nagyon idegesít. Arra lennék kíváncsi, hát ha valaki tudja. Szélzajt hogy lehet eltüntetni. Vagy nem feltétlen Sony Vegas-szal, akármivel. Hogy a fenébe lehet eltüntetni a szélzajt, mert nagyon-nagyon, hát alig lehet hallani, amit éppen fölveszek.
csapatunk. Ez érdekes, hogy kívülről több FPS-en van, mint belülről. Ops, egy atomlag. Nem, még mutattam át is arra. Ja! Mint valami mozgó. Elfogy a sávunk. Egész jó ez a motort is. Hoppá! Csapatunk az autópályára. Azért megint megismétlem, hogy ezek a videók Koltai Zoltánnak a beleegyezésével készültek. Úgyhogy reméljük nem lesz baj. Négy, de mennyi bálna. Bálna? Jó van, Tamás, mit ittál? Bála! Na, jó van. Látszik, hogy városi vagy. Azt te ugyan mérfékezel? Azért reméljük, hogy valóságban nem így fogok kamiont vezetni. És nem tudom, meséltem-e már, hogy az az álmom, hogy kamionos legyek. Tudom, hogy menni kell több ezer kilométert, tudom azt, hogy egész héten ugyanaz az alsógatya van rajtam. De azért azt megfizetik. Közeledünk Bratislava felé. Valószínű elkerüljük. Itt egy 80-as tábla. Ott nem jön senki. Majd. Anyád a gyorshajtás már megint. Majdnem összeért. Most legyorsulom. Erről beszéltünk. Emelkedőnek fölfele és a botkamionos simán elmegy mellettem. És szerintem neki több rakomány van. Már is nincs.
118 km-ről még hátra, már csak 116. És elhagytuk a várost. Előzni tilos tábla. Megint hoppá! Egy poppiszkálót kidöntöttünk. Őlék ballonoznak a srácok. Iveco. Partnerület egy kikötő lenne, nem? Hát ez kikötő, jó van, Tamás ügyes. Határ? Ops, véletlen leállítottam a mopot. Valahogy sikerül majd megoldanom azt, hogy amerikai kamionnal tudjak menni. Majd azt is próbáljuk. Szeretem az amerikaiakat. Igazából nekem is be kéne ruháznom egy ilyen Overmedia felvetőkártyára, mert állítólag az leveszi a terhet a prociról, és elvileg felvétel közben is megmaradna ugyanaz az FPS, mint amennyivel felvétel nélkül játszom. Csak hát én úgy vagyok vele, hogy van másmire is költeni a pénzt. Milyen nagy nehezen megdolgozom. Van másmire is költeni a pénzt, mint a számítógépre. Úgyhogy nagy valószínűséggel nem lesz véve olyan semmilyen kártya, ilyen bővítő bizbasz. Utolértünk egy autószállítót, azaz, hogy 2. Őket. Mind a 2-t egyszerre. Fasza volt. Mi az, hogy már álmos a faszi? Elárudj már ennyit. Persze, valóságban a pihenőidőt mindenféleképpen tartani. Ausztriába jöttünk át. Jó, akkor most jövünk át Csehországba. Ezt is lenyomjuk, mint a picsa, vagy mégsem. Ezt a kurva. Jó van. Srác, meg vagy? Jó, ma tollat is, mi van? Na, húzzunk akkor mi. Megint nyikorog a széken, bocs. Hát menjünk itt, ez valami gát lenne. Egész szép a víz.
Na jó, mégsem. Ott a célállomás, már csak 20 km van. De is beparkoljuk majd a szekeret. Azt te hova előző? Opel Astra Coupé. Nem van megint előzni tilos. $5000 valahány eurót kapok ezért a fuvarért, abból már elbasztam 1002-t a büntetések miatt. Mi ez a kibaszott nagy forgalom? Milyen céghez hozom én ezt a nagy csövet? Valami gyárhoz valószínűsítem. Megint piros, léptem nyomon piros. Megint egy megvásárló. LKV. Már most elbasztam. Jó van, Tamás. Azt a kurva, mint az ökörbugyot. Semmi baj, igazítunk rajta. Kicsit csalok, most nem tükörbe tartom. Fontos megemlítenem, hogy akármilyen rakományban lehetőség szerint normálisan kössük le, mert nyilván most a valóságról beszélek. Nem lenne jó, hogyha ledarálna a fülkét veletek együtt. Jó lesz a zsír! Motor leáll, lámpa lekapcsol, és itt a fuvar vége. Üfej!